apokalipszisben él, és bár nehéz, szélsőséges időket élünk, de még ezeknek ellenére is szeretne egészségesen táplálkozni, akkor válasszon minket! A testnek egy ilyen világvége utáni közegben is szüksége van a megfelelő mennyiségű és minőségű bevitt táplálékra. Mi itt, a Malac Apokalipszis szalonnagyárban készítjük a világ legegészségesebb ételét, a szalonnát. A szalonnáink nagyok, strapabíróak, ellenállnak esőnek, szélnek, de még a nukleáris sugárzás hatására sem romlanak meg. Sokan láthatták a szalonnáinkat útjuk során, ami nem is csoda, naponta 1000 malacot vágunk le, némelyeknek 2 feje van, némelyiknek viszont csak 1 feje és 2 teste. Ez teszi lehetővé számunkra a megfelelő mennyiségű szalonna előállítását. Ne feledje, ha éhes, keresse a Malac Apokalipszis szalonnagyár termékeit, minden étel közül a legegészségesebb, tele vitaminnal és ásványi anyagokkal. Fizetett hirdetést hallottak a Malac Apokalipszis szalonnagyár jóvoltából.